gyűjjön rá a Prokinging. Ez Event. milyen beszólás, hogy gyűjjön rád? Sziasztok, én Macegod vagyok. És itt van vele. Itt van velem Gábor játszik, de csak vele Kopizik! Oj, hagyjuk már. És most eventezni fogok. Egy pillanat, megnézek valamit. Na, mi van itt? Laggol a játék, gyerekek. Várja, mindjárt megyek. Csak ezt még az eventet lenyomatom. De most sokkal gyorsabb felvenni a videót, mint a live-ot. Semmi. Mit csattogsz itt nekem? Sokkal nem csattogok, te. És amúgy még mindig harcban állunk Rockingingékkal, szóval én éppen őket akarom megölni. Szóval ha valaki tudná. Vagy Flash. Flash cica. Merre van Flash? Figyeljétek, és kidob a szerver, és kidob, és nem beszél. És egy... nem vagyok. Persze, komolyan. Ez amikor ma... Júj. Júj. Most kidob rám. Hol van Flash? Én biztos, hogy ő dob rám mindig cuccokat. Nem. Csak is őket keresem, érted? Mindjárt csövök egy percet kérek, jó? Hát kérjél, hát azért tudod, hogy kivel beszélsz. Azért videós vagyok. De azt nem értem, hogy miért nem lehetne simán játszani. Ők sem zavarnak, mi sem zavarunk őket. Te, érted? Hát én úgy játszok. Hát de ők kezdték az egész, szóval. Mi van? Jaj, kösz. Team! Te... Jaj, fussunk! Gyerek megölt. Hú, már kezdődött. Csak közben zabizabicálok. Te most amúgy megállítottad a videót? Nem megy. Ja! És közben eszel amúgy? Nem. Hát ez a videós élet fárasztó. Én is videós vagyok, és én sokkal több videót csinálom, mint te. Kus. És sokkal nagyobb a pályafutásom ott, szóval kus. És ő. Nehézen a pálya. Aha. Akkor csináld végig pár napig. Akkor majd válaszolj rá, hogy mi a válaszod. Válaszolj rá, hogy mi a válaszod, érted? Bocsánat, kicsit beszéltudás. Azért szépen beborult az idő, nem? Mi? Hát ez szépen beborult. Ki? Hát az ég. Na, csak nem. Ó, már csak 11-en vannak játszani. Hú. Ó, 100 bét nyert a gyerek. Mátrista. Gyere már ventezni, tök jó. Tessék. Ingyen.
Még megy a videó? Most Hogy eventezek. leállítottad? Eventezek. Ja, tényleg le lehet pausézni, de én nem fogom most. Budi, budi, megyek a budira. Nem, csak vicc. Nos, Látjátok, táncolok. Hó, hó, hó. Vissza. Start, mindjárt. Komolyan értitek? Hú, de jó vagyok. Még életemben nem jutottam el ide. Ne! Azt láttátok, már majdnem a célba voltam. Mert nem tudom mi a cél, de már beértek. Pedig már majdnem az is. Látjátok, már itt voltam is. Alig kellett. Ó, még egy eventet lenyomatok és megyek játszani. Gábor barátommal. aha, jó. Gábor barátommal, barátom. Ja, barátom. Most mindenkit felveszek. Tessék. Most aki most odaírja, hogy mi a neve. De én nem live-olok. Jó. De te live-olhatsz. Ameddig nem szedek össze embereket. De akkor szedj össze. Jól van, de... Ó, kitettem egy üveget, láttátok? Még 20 másodperc gyorsan valamit csinálok. Oh yeah, na. És utána próbálkozok nyerni. Amúgy van egy taktikája, hogy ennek nem tudom mi a taktikája, de mindennek van egy taktikája. Ez szép volt. Visszaestem, na. Ja, vissza is kell menni, azt hittem ez ilyen visszateleportáló sztori. Hát akkor inkább erre megyek. De... Ó, komolyan. Na, erre próba. Azt láttátok, pedig nem volt rossz az azért. Már mindenki máshol. Én itt hátul kullogok. Jó, én most nem. Tessék. Micsoda? Hallottátok mit? Micsoda? Sem. Laggolsz, Gábor. Igen, már véletlenül elkezdtem videót rá. Ez csak videót. Hát ez kemény volt, de Adelívia. Hát így jártam. Na, még egy utolsó event, ez a Pizza Sleep, ez jó igazából. És utána játszok Gábor barátommal. Itt ebbe azt kell csinálni, hogy na, jó helyre adok be. Egyszer. Adelívia. Na.
27 másodperc. Nagyon izgalmas. És most 24 perc. 17, 16, 15. Látjátok? 18. Laggol a játék, nagyon laggol. 3, 2, kibukkoltatlak. Gyerek. Nagyon nagy lyukatások oda. Uh, uh, de meredek. Hát Olivia. De meredek. A gyerekek oldásnak. Hát ez meredek. Le nem akarok esni. Zsolt elérhető, P. Zsolt az egyik, vagy a másik videós kameró. Ő videózik? Hát nem, vagy hát egy videó. Hát ki vagyok én? Egy videóhős. Aha! Jó van, annál még én is jobb vagyok, amit te vagy. Ne! Na, jó van. Ez a vidi, ennyi lett volna. Ez már egyből került föl. Sziasztok!